Sziasztok barátok! Anya kameráz. Zsuzsi vacsorázik és nézi az esti mesét. Hozzá csokis bundás kenyér. Itt a Tomasz. Itt a Tomasz. Meg a Bogi. Bogi! Gyere ide, Bogi! Gyere ide! Bogi! Itt tegyek le neked. És csak leteszek neked egy távirányítót. Mit csináltál? Bogi! Hol van Tomasz? Itt van Tomasz, látod? Kövédellenőr ebben az állomásfőnök irodájában tartózkodott. Jó reggelt, uram! Jó reggelt, Tomás! Ne állítsd át anyának, kérem szépen. Kérem. Thomas nagyon örült a feladatnak. Szerintem ez remek ötlet, uram! A Kötvágyó-sziget érdekes. Ahogy mondott, Tomás, a vízlészi állomásunk ezzel benne, édesanyám. Gondoskodj róla, hogy kellemesen érezzen. Na van még Zsuzsi a vacsiból? Egyet szépen. Azzal a kövédellenőr távozott. Te lámpát akarod még nézni? Hm? Nehéz itt becsúszni, ugye? Itt a szék. Oh, nem, Bogi. Ezt csak nézzük, nem bántjuk. Nem. Bogi, Bogi, nézd csak itt a kamera. Bogi, Bogi. Bogi, Nana. Bogi. Jaj, fúj, na jó van, elzárom.